a mai videóban. Most itt vagyok a Életmód harmadik részénél. Az előző részbe bányáztam, ugyebár. És arra gondoltam, hogy a mai részbe most pedig házat fogok építeni. És raktam hangot a játékra, és ezt hallani. Itt van valahol Siren Head. May some fragment of hope find you in these dire times. Jaj, ezt hallani. Nem mondom, hogy nagyon creepy, de azért kicsit creepy. Nem csinál jót. És mi? És miért jött rám még egy szörny? Nem félek tőled. Kinek hiszed te magad? Mi van? Kinek? Ez őt! Ez őt. Én állok egy helybe. Szedi szét a házam. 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 Srácok. Ez nem semmi. Házat akartam építeni, erre ide jön ez a valami. Atom! Úristen! Ez mit csinál a házammal? Mi? Akkor házat fogunk építeni a mai videóba. Tudok aludni? Tudok. A mai videóban akkor házat fogok építeni. Úgyhogy én most itt elkezdek magamnak fát szedni. Oké, ez már csak a utolsó fa szerintem. Így megvan 64 fa. Jól van, nem tudom hova kezdjem el. Bepakoltam a ládába. Az a jó kérdés, hova építsem a házam. Kb. Ide. Így. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Most ezt be kell fedni. És akkor most én elkezdem itt felépíteni. Jó, itt nagyjából meg van csinálva, hogy a cuccokat áthozom, csak ágyat, kemencét, ládát már csak majd, mert az most nem. Na jó, itt az ajtó, de amúgy én nem tudok aludni, közben már kb. Kén. És végre alszok. Oké, annak nagyon örülök. Most meg random egy ketrec van ide leszpónolva. De így a lényeg az, hogy a fát mentem itt szedni. Úgyhogy azt is most kivágom logikusan.
Jól van, szerintem ez most nagyjából nekem elég. Ha nem, akkor nem. Ha igen, igen. Megyek átkraftolni. És még amúgy ezeket az ajtókat én megmondom, kiszedem. És megcsinálom normálisan, hogy ne legyen ilyen. Jó. Na, itt knocker, vagy ki vagy? Hú, jó. Nem baj. Knocker. Nem ijeszt el meg ezzel. No, knocker. El. Jó, mindegy. Jó, kisült a hús. 64 az már csak elég, én azt mondom. És nekem most lépcsőt kéne craftolni. Ez csak elég lépcső lesz. Jó, most megyek, jó, akkor így megépítem. Valahogy szépecskén. Ó, éppen csináltam. És ez a valami így átváltozott ez a bárány. Hey! Hey! Jó. Na, szuper. Ennyi. Nem nagy szám. Nem ti is arra gondoltuk, amit én, hogy az ott furán néz ki. Az ott nagyon furán néz ki. Ez itt. Ezért fogom megcsinálni amúgy. És akkor így, meg így. Oké, most építek. Na várjunk. Jaj, knocker, látlak. Hülye. Ne! Erős! Mit akarsz? Ó, ez erős. Ez komolyan erős. Jaj, hogy még itt hátul meg sincs csinálva. Na jó, ez nem lesz elég nekem. Jó. Ennyi. Ó, 17, amúgy ez még jó is. Na. Már várom, hogy valami a rámugrik ebbe a esőbe. Ezt ki kellett mondanom, ezt hallom. Most tudom, amit hallok. Ne, ez mi? Kész. Mi? Ez meg mi? Szia! Szia! Úristennek milyen hangja van? Még mi fog rám támadni szerintetek? Szerintetek még mi fog rám támadni? Én már nem tudom. Na jó. Ez a videó most ennyi lett. Tudom, hogy a ház nincs befejezve. Hogy befejezem, azt majd szerintem felrakom egy sortba. Knocker. Úgyhogy ennyi lett a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, ha nem vagytok, iratkozzatok fel. Na, sziasztok!